Nagyon jó érzés volt, főleg így, hogy egy kemény ellenféllel játszottunk, nyertünk, nagyon-nagyon jól játszottunk, mind védekezésben, mind támadásban, ez a legfontosabb, ez nagyon-nagyon fontos győzelem volt. Hát az elején nehéz volt, természetesen már azért rengeteg új játékos volt, de az Ambros nagyon jól felépítette az edzéseken a dolgokat, akkor az edzőmérkőzéseken is jól játszottunk, és lépésről lépésre haladunk, nem vagyunk még csúcsformában, úgyhogy ahhoz képest mondjuk nagyon jól játszottunk, de haladunk, úgyhogy mindig a következő mérkőzésre készülünk. Én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon együtt volt a csapat. Szerintem ez a mai mérkőzésen ez nálunk sokkal jobban látszódott. Nem mondom, hogy jobban akartuk, de nagyon akartuk ezt a mérkőzést, mert valószínű, hogy a Vardar is nagyon akart győzni itthon hazai pályán első mérkőzésen, de nagyon jó csapat a Vardar. Szerintem, bár ők tudják, de jobb csapat lehetne, ha együtt játszanának többet csapatként, de nem foglalkozunk mások, ugye az a lényeg, hogy mi. Hát mindig fantasztikus, mindig nagyon-nagyon jó érzés, hogy mindenhova, szó szerint mindenhova elkövetnek minket, vagy követnek minket, és szurkolnak, főleg úgy, hogy egy ekkora csarnokban szinte csak őket lehetett hallani. Ez plusz motiváció nekünk is, meg hát plusz erőt és energiát ad nekünk, hogy ennyire szeretnek, és hogy eljönnek és szurkolnak. Mindenképpen nyerni szeretnénk, így is készülünk. A héten lesz még egy magyar bajnoki mérkőzésünk szerdán, úgyhogy arra fogunk koncentrálni, de természetesen már azért a BR-re. Hazai pályán mindenképp nyerni szeretnénk, nem csak a Mit Jelen nem szeret veszteni, hanem mi sem, úgyhogy készülünk gőzerővel.